A Minden Szentek utáni ünnepe halottak napja, ekkor is sokan látogatnak el a temetőkbe. Keszthelyen külön program is lesz ehhez kapcsolódóan, a részletekről pedig Mokos János, a Magyarok Nagyasszonya plébánia káplányát kérdezem, akit szeretettel köszöntök a stúdióban. Jó estét kívánok! Szép jó estét, köszönöm szépen a meghívást! Halottak napján mindig szoktak szentmisét tartani, illetve ugye Minden Szentek ünnepén is. Ez a halottak napja egy különleges lesz, hiszen gyönyörű templomi ének és zeneszolgálattal lesz megtüzdelve, és mindenkinek segíti egy kicsit az emlékezést elhunyt szeretteire. Igen, a két ünnep gyakorlatilag összetartozik, hiszen Minden Szentek és Halottak napja az egyházi évben egy különleges két nap, mert gyakorlatilag az egész egyházról emlékezünk ilyenkor. Talán ahhoz, hogy megértsük a két ünnepnek a tartalmát, jó, hogyha tudjuk az egyháznak a létéről azt, hogy három állapotban létezik az egyház. Itt ugye nem az intézményes egyházról beszélünk, hanem a nagybetűs egyházról, amelyet Jézus Krisztus alapított meg, a hívek egész közösségéről, hiszen itt vagyunk mi a Földön, akik a zarándok egyháznak vagyunk a részesei, ott vannak a mennyek országában már azok, akik meghaltak és a mennybe, a mennyek országába bejutottak. Őket hívjuk úgy, hogy szentek. Valakiket névről ismerünk, akik benne vannak a kalendáriumokba, de ott vannak azok is, akiket talán saját nevüket nem ismerjük, nincsenek fölírva a kalendáriumban, de mindazok a hívek, édesanyák, édesapák, testvérek, barátok, rokonok, akik már a mennyek országában vannak, őket ünnepeljük Minden Szentek ünnepén, így jön az ünnepnek a neve is, de a Minden Szentek, akiket ünneplünk. Halottak napja pedig azok, akik már elköltöztek ebből a világból, de még a mennyek országában nem jutottak be, hanem a tisztító tűz állapotában várják a bebocsájtást. Így ünnepeljük tulajdonképpen az egész egyházat ebben a két napban. És halottak napja az mindig egy különleges alkalom, hiszen ilyenkor meg annyi történelmi, zenemű kompozíció kerül előtérbe, hiszen az elmúlt évszázadokban a művészeket mindig megiklette a requiem, a gyászmisének a tételei, akár lehetne itt a híres és nagy requiemeket emlegetni Mozarttól, Beethoventől, és most itt a Reuter kamarakórus, illetve Molnár Zoltán karnagyúr művész vezetésével kerül bemutatásra Ferdinand Schmidt requieme, egy barokk requiem, amely igazán azt gondolom, hogy fel tudja emelni a lelkünket az Istenhez. És ezeken a miséken ilyenkor mindig azért az ember megtapasztalja azt az Istenhez való felkiáltást, amely tulajdonképpen a keresztény embernek a létében van benne, leginkább akkor, amikor találkozik az elmúlással és előtérbe kerül ugye a mennyek országa és az Isten országa. Teljes búcsút is lehet nyerni, hogyha valaki részt vesz szentmisén, illetve ugye az egyház által meghatározott ima szándék, illetve ugye a bűnbocsánat szentségének a fölvétele is ehhez hozzá tartozik. Mik is pontosan ezeknek a kritériumai, hogy a teljes búcsút elnyerjék, és miért fontos, hogy a teljes búcsút elnyerjük? Az Anyaszent Egyháznak a gazdag kincstára a búcsú, amely nagyon sokszor a történelmi viszontagságok miatt nagyon sok téves információnk van a búcsúról. A búcsú elbúcsúzni mitől? Nem a bűneinktől, hanem a bűneink után járó büntetéstől, hiszen minden egyes elkövetett bűnnek van egy következménye. Ezt talán itt a Földön úgy tapasztaljuk nagyon sokszor, hogyha valamilyen súlyos bűnt elkövetek, akkor vagy pénzbírság, vagy börtönbüntetés kapok érte, hiszen következménye van, amit jóvá kell tenni. Azért nagyon sok bűnünknek a következményei azok mégis olyanok, amiket nem tapasztalunk meg itt talán ebben a világban, azért mert jóvá sem tudjuk tenni, de ugyanakkor pedig ezeknek a következményei, ezek ott maradnak azért a lelkünkön, mint egy számla. És a teljes búcsú az már itt a Földön olyan jó cselekedet, vagy olyan külön vállalt imádság, zarándoklat, egyéb erények, amiket aztán fel tudunk ajánlani azért, hogy ezekből a büntetésekből engedjenek el számunkra. Régen ezt időben is próbálták meghatározni, erre voltak a régi imakönyvekben, hogy 500 napi búcsú jár érte. Természetesen ezek átvitt értelmű időszakok, hiszen már odaát sem a mennyek országában, sem a tisztító tűzben ez a fajta idő nincsen már meg. És a Minden Szentek Halottak napja ünnepéhez is éppen ezért kapcsolódik hozzá a teljes búcsú, amit elhunyt szeretteinkért tudunk felajánlani, a tisztító tűzben szenvedő lelkekért.
Ezt ugye úgy határozza meg az Anyaszentegyház, hogy minden szentek ünnepén és annak nyolcadában, tehát a következő 8 napban, hogyha látogatunk temetőt, áhítatos lélekkel imádkozunk, nyilvánvalóan elhunyt szeretteinkért hozzátartozik az a gondoskodás, hogy rendbe tesszük ezzel a látogatás alkalmából ugye a sírokat, és értük imádkozunk egy miatyánkot és üdvözlégyet, akkor ezt a búcsút, ezt az ajándékot és kegyelmet, ezt tudjuk értük felajánlani. Valamint halottak napján, aki részt vesz a szentmisén, nyilvános templomot, kápolnát látogat meg, és ott szintén imádkozik miatyánkot és üdvözlégyet, azok tudják ezt a teljes búcsút felajánlani elhunyt szeretteikért. Magas János atyának nagyon köszönöm, hogy itt járt nálunk, és mindezeket elmondta. Nagyon szívesen.